fenntartható fejlődéshez kapcsolódik. A fenntartható fejlődés az elég hatalmas nagy téma, azon belül a mobilitással foglalkozom, és azon belül is megpróbálom szűkíteni a témát, úgyhogy a személyes városi mobilitásról fogok beszélni. Ez a témával kapcsolatban különböző hipotézisre fogalmaztam. Az egyik az, hogy az autóvásárlók túlnyomó többsége nem a környezetbarát szempontokat veszik figyelembe, nem ezek a szempontok motiválják őket, hanem a költséghatékonyság, a kényelem és a társadalmi státusz. Másik az, hogy ha valaki nagyon környezettudatos, mint autóvásárló, akkor őszintén is szeretne valami olyan módon hozzájárulni a fenntarthatósághoz. Gyakran félreérti az eszközöket, és talán pontosabb fordítva cselekszik. A meghajtási módok változtatása az autóban csak látszat eredményt hozhat. És az elérhető eredmény magán autó használat csökkentése és a többi közlekedési mód fejlesztése a város. Tehát a város, az élhető város az olyan lesz, amikor az emberek a városon tudnak jobban kerülni mindenfóta tömegközlekedéssel, és magánnál tudja mindenek magasztatni, tehát a taxi is a tömegközlekedésnek egy része kellett legyen. A magánautóhasználatot a városban úgy lehet csökkenteni, hogy a városvezetés ebben az irányba dolgozik, és biztosít olyan alternatívákat, amik gyorsak, olcsók és vonzók. Ha nem kényelmes a tömegközlekedés, és nem vonzok semmilyen szempontból, akkor az mindig is csak egy ilyen gyenge változó, gyenge alternatíva marad. És a másik az, hogy a nagyobb lakosságban a környezet iránti elkötelezettség a városi közlekedés esetében nem elegendő csak erre a vágyra építeni, mert hogy a kényelem iránti városokban nagyobb. Megpróbáltam, mint ahogy többször elhangzott, hogy a GDP növekedés mindig valami hozzáfüggésben van. Én is megpróbáltam az autók számának a növekedését összehasonlítani a GDP növekedéssel. Megvizsgáltam ezen az áron, látszik, hogy 31 ország. Sorba állítottam. 2000 és 2013 között Nagy-Britániában volt legkisebb olyan szempontból a növekedés, és természetesen aki egy kisebb szintről indult, annak legnagyobb volt a GDP növekedése per fő. Tehát Romániában volt a két időszak között a legnagyobb GDP növekedése per fő. Ugyanakkor itt felrajzoltam az autók számának a növekedését per 1000 fő, és nagyon világosan látszik, hogy van összefüggés, tehát minden jobban növekszik a jólét, annál több autó lesz a társadalomban. Pontosabban meg lehetne nézni, hogy ezen az ábrán ugyanúgy a lenti tengelyen van a GDP per fő, és itt ezen az oldalon meg a számát mutattam, az autóknak a számát per 1000 fő. Annyi a magyarázathoz például, hogy ebben a pontban Luxemburgban, akinek 2000-ben 48.992 dollár volt a GDP per fő, és 1000 főre 622 autó volt. 2013-ban ez a szám ennyire változott, tehát több mint a duplájára nőtt a GDP per fő, és valamennyivel megnőtt az autóknak a száma is. Érdekes, hogy egyetlen egy kivétel van, az összes országnak növekedett a GDP-je, növekedett az autóknak a száma is, kivéve Portugáliát. Rögtön nagyon örültem, biztos, hogy Portugáliában valamit tudnak, csökkentik a magán autóhasználatot, tömegközlekedés van, vagy mindenki gyalogjár. Sajnos semmi ilyet nem találtam. Annyit találtam, hogy Portugália erősíti a szabályt azért, mert az egyetlen módját, az egyetlen magyarázatként találtam, hogy a GDP 2013 között 88%-kal nőtt, az autók száma még csökkent, azért, mert Portugáliában a válság idején nagyon csökkent a GDP per fő,
és ennek a hatását láthatjuk. Meg további kutatásra lenne szükségem, hogy pontosan milyen más tényezők voltak és játszottak ebben szerepet. De látszik, hogy hiában nőtt a GDP innentől ideig, ez a szakasz az, ami befolyásolhatta. A másik ország, ami kilógni látszik, az Finnország. Ez a kék vonal, tehát itt volt a GDP, ideig növekedett a GDP, és itt volt az autóknak száma, és ennyire megnőtt, ami teljesen furcsa volt a számomra, mert úgy nőttek az autók Finnországban, mint olyan ütemben, mint a leggyengébb GDP-vel rendelkező az országokban. Viszont megnéztem az adatokat más szempontból is. Felsorakoztattam az országokat a GDP szerint, a Luxemburg 2000-ben rendelkezett legutasabb GDP-vel per fő, és Bulgária, tehát az én országom volt a leggyengébb ilyen szempontból. Itt viszont a 2013-ig megmutatnak, hogy milyen százalékban növekedett az autóknak a száma, és látszik, hogy minden alacsonyabb volt a GDP, annál magasabb volt az autónak a számának a növekedése. Itt viszont rögtön látszik, hogy kilóg Finnország. Ellenőriztem az adatokat, és kiderült, hogy a saját statisztikai hivatal Finnországnak teljesen más adatot ad, mint az Eurostat. És ha megnézzük, akkor sokkal jobban illeszkedik a közös trendben, mint az elején látszott. Tehát ugyanígy megcsináltam a másik ábrán is, és végül is működik a csak a statisztikai hivatal nem mindig. A modern mobilitás kockázatos irányba halad, és ezért is ezt a témát választottam a PhD-mhez. Tehát ezen az ábrán mutattam, hogy milyen motorizációs rátával rendelkeznek a különböző országok, ugyanaz a mutató, hogy személygép vagy csiper 1000 okos, a Törökországban a legkevesebb, és Luxemburgban a legtöbb. Viszont annak ellenére, hogy mindenki egyértelműen azt fogja mondani, mint ahogy a témavezető is, hogy teljesen egyfajta. Teljesen egyértelműnek kell ezzel foglalkozni. Pirossal vannak a legmagasabb GDP-vel rendelkező országok, és a sárgával a legalacsonyabb GDP-vel rendelkező országok. Ott van Litvánia, mint valami oknál fogva a harmadik helyen van. És vannak olyan országok, mint mondjuk Málta, ami kicsi, gyakorlatilag gyalog lehet járni, és mégis borzasztó magasra az autóknak a számán. Még mindig presztízst jelent a saját személygépkocsi. A Málti példát azt tudtam alatámasztani külön kutatások eredményével, hogy ha valaki 18 éves lesz, felnőtt korba válik, rögtön kap jogosítványt, rögtön vesznek neki autót. Ez egy alapvető feltétel. Az, hogy minek nem tudják, mert Máltán folyamatosan dugók vannak, és nem lehet közlekedni. Tehát nem csak Máltára jellemző, ez itt a budapesti kép, túl sok az autó a városban, és a közlekedésre töltött idő egyre hosszabb, tehát fölöslegesen anyagot és energiát pazarolunk az autó közlekedéssel. Tehát a mobilitást illetően alig mozdultunk el a Schnitzer 1999-ben felvázott pályán. Tehát amikor az ember észreveszik, hogy tönkre teszi a természetet, és megpróbálja ezt csökkenteni. Tehát a csővégi intézkedések, megpróbáljuk most növelni az ökohatékonyságot, de még mindig ezen a szinten vagyunk. Tehát ott újra tervezés és újra gondoláson még mindig sokat kell dolgozni. Itt van egy ábra a közlekedés szempontjából, hogy mit csináltak. Tehát itt van, amikor a katalizátort bevezettük, ez volt az első intézkedés. Ott vannak a kis autók, viszont mi lesz akkor, hogyha a meghajtási módokat megváltoztatjuk. Volt egy dugónk, ami nagyon büdös volt, rendben van, lesz egy teljesen szabtalan dugónk. Tehát mindenki tudja, hogy milyen különböző közlekedési eszközök igénye, mennyire hatékonyabb lenne a tömegközlekedést, és 1991-ben a Münster város önkormányzata rendelt egy kormányzat. Azt mutatja, hogy 72 ember, ha mindenki kocsival közlekedik, mennyi helyet foglalna el, biciklivel és busszal. De továbbra is nagyon sok országban nem lehet rábeszélni az embereket, hogy tömegközlekedést használják.
Stockholm és Kopenhága esetet szerettem volna bemutatni. Annyit lehet látni, hogy a biciklivel megtett út részaránya a városi közlekedésben. 2005 és 2007 között 4% volt, és 2011-2013-ban Stockholmban csökkent. Kopenhágában ez 25%-os volt, mint részarány, és 27-re növekedett. Mivel a két város nem lehet úgy mondani, hogy különböző feltételekkel rendelkezik, mert a skandináv főváros nagyjában hasonló feltételekkel, annyit mutatott be egy kutató, hogy a kocsikötés végig sokkal nagyobb szerepet kapott Stockholmban, amikor bicikli utakra volt szó, hogy bicikli közlekedésre. A Stockholm ebben sokat nem tud jót mondani, tehát néha-néha valamit csinál, és itt van a két városnak az összehasonlító képválogatása, a Stockholm és a Kopenhága. Itt látszik, hogy a bicikli utak vannak, viszont megkülönítve. Folyamatosan küzdeni kell a saját helyért. A kopenhágai történet azt mutatja, hogy külön teljesen elkülönült útvonala van. Történelmileg így alakult, annak idején, amikor megjelentek az autók. Stockholmban nagyon szépek voltak az utak, és a biciklik is ugyanúgy közlekedtek. Pontosan, amikor megjelentek a biciklik, ők tudtak használni a szép utakat. Kopenhágában kavicsosak voltak az utak, és külön bicikli utakat építettek. Amikor jöttek az autók, megcsináltak a jó utakat nekik is, a kavicsos utak helyett, de a bicikli utak megmaradtak. Tehát ha a város úgy gondolja, akkor meg tudja valósítani a biciklizést. Köszönöm szépen a figyelmet!